Bonjour à tous et merci pour cette introduction fraternelle. Szép jó napot kívánok, és Je supprime mon micro parce qu'il y a des résonances. Est-ce que vous m'entendez toujours? Oui. Est-ce que vous m'entendez quand je parle en supprimant mon micro? Non. On t'entend très bien, Patrick. Très On clairement. m'entend bien, Oui. parce qu'il y a des résonances pour moi. Mais ce n'est pas grave. Bonjour à tous et merci pour cette invitation qui me touche. Ma parole sera donc celle d'un moine bénédictin français, enseignant en liturgie et théologie sacramentaire depuis plus de 20 ans à l'Institut catholique de Paris. À ce titre, je suis également engagé au service des diocèses de France et avec par conséquent une attention constante aux questions actuelles en ce domaine. Köszönöm szépen a megtisztelő meghívást és a testvéri köszöntést. Francia Bencés szerzetesként fogok beszélni, aki több mint 20 éve tanít liturgiát és szentségi teológiát a Párizsi Katolikus Egyetem liturgikus intézetében. Ebben a minőségemben a franciaországi egyházmegyék szolgálatában is részt veszek, ezért folyamatosan figyelemmel kísérem az területen felmerülő aktuális kérdéseket. Je pense utile de préciser qu'en France, la question liturgique est souvent délicate et parfois polémique. Et ceci non pas seulement depuis le Concile Vatican II, comme certains le pensent ou le disent, mais depuis au moins le XVIIe siècle. Dans ces polémiques, c'est la relation entre l'Église et le monde qui se joue. Et par conséquent, le mélange politique et religieux est souvent présent. Parce que la liturgie est un exercice public du culte, elle a toujours une dimension politique. Pour nous, chrétiens, catholiques, la question sera toujours de veiller à ce que le critère de vérité soit bien en ce domaine l'évangile du Christ serviteur. Úgy gondolom hasznos rámutatni, hogy Franciaországban a liturgikus kérdés gyakran kényes, néha ellentmondásokat szül, és ez nem csak a második vatikáni zsinat óta van így, ahogy egyesek gondolják vagy mondják, hanem legalább a 17. század óta. Ezekben a vitákban az egyház és a világ közötti kapcsolat forog kockán, és ezért gyakran jelen van a politika és a vallás keveredése. Mivel a liturgia az istentisztelet nyilvános gyakorlása, ezért mindig van politikai dimenziója is. Számunkra, keresztények számára a kérdés mindig az, ezen a területen, hogy az igazság kritériuma a szolgáló Krisztus evangéliuma legyen. Si certains ont contesté la réforme de la Semaine Sainte engagée par Pie XII, et plus encore celle réalisée à la suite du Concile Vatican II, d'autres ont cru voir dans la mise en œuvre de la dernière réforme la source des difficultés actuelles. En réalité, en ce domaine de la liturgie, on est dans un ajustement constant. La liturgie est un art que l'on exerce et non une technique qu'il suffirait de mettre en œuvre. En ce domaine, il faut donc éviter de confondre savoir, savoir-faire et savoir-être. Míg egyesek a Nagyhét 12. Piusz által kezdeményezett reformját, majd magát a második vatikáni zsinatot követően végrehajtott reformot vitatták, mások ez utóbbi reform gyakorlatba való átültetésében vélték látni a jelenlegi nehézségek forrását. A valóságban azonban a liturgiának ezen a területén állandó kiigazítás folyik.
A liturgia művészet, amelyet gyakorolni kell, nem pedig egy egyszerűen alkalmazható technika. Ezen a területen ezért nem szabad összekevernünk a tudást, a tudás gyakorlatba ültetését, a know-how-t és a lenni tudást. En liturgie plus qu'ailleurs, parce qu'on touche des réalités qui sont à la fois théologales et anthropologiques, des réalités humaines dans lesquelles la part de la subjectivité, mais aussi celle de l'émotion est parfois grande, le liturgiste essaie de montrer comment la tradition éclaire les questions de notre temps. Mivel a liturgiában jobban, mint bárhol másutt, teológiai és antropológiai valóságokkal van dolgunk, emberi valóságokkal, amelyekben a szubjektivitás, de néha az érzelmek is nagy szerepet játszanak, a liturgikus azt próbálja megmutatni, hogy a hagyomány hogyan világítja meg korunk kérdéseit. Et cette tradition qui s'enracine dans les Saintes Écritures n'est jamais figée. C'est une réalité vivante, car tout au long de l'histoire, la liturgie a épousé les cultures qu'elle a traversées. La Constitution sur la liturgie de Vatican II constitue à ce titre un texte essentiel, car elle est l'une des expressions les plus solennelles de cette tradition vivante. Mais la lettre Desiderio Desideravi constitue aussi l'une des traces de cette actualisation permanente. Ez a Szentírásban gyökerező hagyomány soha nem statikus, élő valóság, mert a történelem során a liturgia alkalmazkodott mindazokhoz a kultúrákhoz, amelyekhez eljutott. A második vatikáni zsinat liturgiáról szóló konstitúciója e tekintetben lényegbe vágó szöveg, mert ennek az élő hagyománynak az egyik létező legünnepélyesebb kifejezése. De a Desiderio Desideravi levél is ennek az állandó aktualizálásnak az egyik lenyomata. Dans ce texte, il dépasse son objet propre, celui de la formation. Le pape adopte une approche qui se refuse à l'intellectualisme, sans pour autant tomber dans un pragmatisme visant l'exactitude ou l'esthétique en matière de cérémonie. La visée fondamentale du texte est très claire. Je voudrais simplement inviter toute l'Église à redécouvrir, à sauvegarder et à vivre la vérité et la force de la célébration chrétienne. Le pape entend également chercher à ce que la liturgie ne soit pas défigurée par une compréhension superficielle et réductrice de sa valeur, ou, pire encore, par son instrumentalisation au service d'une vision idéologique. Il rappelle ainsi le primat de la recherche de Dieu dans et par la liturgie. Ebben a szövegben, a pápai levélben, amely túlmutat saját tárgyán, a képzésen, a pápa olyan megközelítést alkalmaz, amely elutasítja az intellektualizmust, anélkül, hogy a szertartásokban a pontosságra vagy az esztétikára irányuló pragmatizmusba esne. A szöveg alapvető célja nagyon világos. Idézzük, ezzel a levéllel egyszerűen arra szeretném meghívni az egész egyházat, hogy fedezze fel újra, őrizze és élje meg a keresztény ünneplés igazságát és erejét. A pápa azt is biztosítani kívánja, hogy a liturgiát ne csúfítsa el, idézzük, értékének felületes és megkurtított megértése, vagy ami még rosszabb, kihasználása valamilyen ideológia szolgálatában. Így emlékeztet Isten keresésének elsőbségére a liturgiában és a liturgia által. Pour aborder Desiderio Desideravi, je procéderai en 3 étapes. La première
entend souligner le contexte dans lequel le pape prend la parole. La seconde replace le document dans le grand courant de l'enseignement du magistère romain. Il faut noter que le pape François s'inscrit ici dans la ligne du mouvement liturgique du XXe siècle, dans lequel Pie XII a salué le signe des dispositions providentielles de Dieu sur le temps présent et comme un passage du Saint-Esprit dans son Église. La troisième étape s'arrêtera sur ce que le pape désigne à travers l'expression « venin de la mondanité spirituelle ». Ce thème est au cœur d'un projet invitant les catholiques à un discernement parce que la liturgie doit conduire à la vérité et donc à la joie de l'Évangile. En effet, la prière sacerdotale de Jésus, dit le pape à la dernière scène, pour que tous soient un, juge toutes nos divisions autour du pain rompu, sacrement de piété, signe d'unité, lien de charité. A Desiderium Desideravit 3 lépésben fogom megközelíteni. Az első lépésben kiemelem azt a kontextust, amelyben a pápa beszél. A második a dokumentumot a római tanítóhivatal tanításának főáramába helyezi. Itt meg kell jegyezni, hogy Ferenc pápa a 20. századi liturgikus mozgalom nyomdokain halad, amelyet 12. Pius úgy tekintett, mint az isteni gondviselés korunk számára adott jelét, a Szentlélek átvonulását az egyházban. A harmadik lépésben arra összpontosítok, amit a pápa a spirituális világiasság mérgének nevez. A pápa katolikusokat megkülönböztetésre hívó víziójának középpontjában áll ez, mert a liturgiának az igazsághoz és így az evangélium öröméhez kell vezetnie. Ahogyan a levélben fogalmaz, idézzük, Jézus főpapi imája az utolsó vacsorán, hogy mindnyájan egyek legyenek, minden megosztottságunkat megítéli, mégpedig a megtört kenyér, az irgalmasság szentsége, az egység jele és a szeretet köteléke által. Chapitre 1, Desiderio Desideravi, un texte sur la liturgie pour un temps de crise. Az első fejezetünk a Desiderio Desideravi egy írás a liturgiáról válság idejére. Dans un temps difficile, de crise grave sur le plan international, de crise de la société et spécialement des institutions politiques, de crise encore de l'Église, bousculée par une succession de scandales. Prendre la parole sur la liturgie demande courage et fermeté. Car sur ce terrain, comme on l'a vu aussi après Amoris Laetitia, le pape prend le risque de mécontenter ceux qui ne partagent pas ses vues. Ezekben a nehéz időkben, amikor nemzetközi szinten súlyos krízis tapasztalható, amikor a társadalom és különösen a politikai intézmények válságban vannak, amikor az egyházban is válság van, amelyet sorozatos botrányok ráznak meg, a liturgiáról való beszéd bátorságot és elhatározottságot igényel. Ezen a területen ugyanis, ahogy azt az Amoris Laetitia után is láthattuk, a pápa azt kockáztatja, hogy felháborítja azokat, akik nem osztják nézeteit. La diversité des options et des sensibilités caractérise notre temps. La liturgie se trouve ainsi prisonnière d'options personnelles, ce que traduit bien la formule courante « c'est mon choix ». Professeur à Cracovie, le père Slavomir Jeziorski a souligné aussi que ceci se comprend en partie parce que notre relation à la liturgie est façonnée par un monde de la consommation et aussi par la place de la publicité qui
qui pousse à satisfaire des besoins qu'elle a elle-même suscités. A lehetőségek és érzékenységek sokfélesége jellemzi korunkat. A liturgia tehát a személyes választási lehetőségeink fogja, amit jól kifejez a gyakorta alkalmazott kifejezés, ez az én választásom. Slavomir Jeziorszky krakói professzor rámutatott, hogy ez részben azért van, mert a liturgiához való viszonyunkat a fogyasztói világ alakítja, valamint a reklámipar, amely arra késztet bennünket, hogy kielégítsük azokat az igényeket, amelyeket saját maga támaszt. Cette influence pousse à se rapporter à la ritualité à partir non pas du chemin de conversion qu'elle invite chacun à faire, mais à partir de ce que les individus attendent qu'elle leur apporte. Ici, par conversion, il faut entendre le mot dans son sens étymologique, se tourner vers le Seigneur. Or, il y a l'âme, il y a l'âme de la liturgie, comme on le voit déjà au chapitre 19 de la règle de Saint Benoît. Souvenons-nous sans cesse de ce que dit le prophète, « Je te chanterai en présence des anges ». Considérons donc comment nous devons nous tenir en présence de sa divinité et de ses anges, et livrons-nous à la psalmodie de telle manière que notre esprit soit d'accord avec notre voix. Ez a említett hatás késztet arra is, hogy a ritusokra, amelyek egyébként a megtérés útjára hívnának bennünket, a ritusokhoz, amelyek a megtérés útjára hívnának bennünket, ne ez alapján viszonyuljunk, hanem az alapján, hogy mint mi individumok mit várunk tőle. Itt a megtérés alatt, amire a ritusok hívnak, a szót annak etimológiai értelmében kell felfognunk. Az Úr felé fordulni. Erre hívnak a ritusok. A liturgia lelke épp ebben áll, ahogyan a Szent Benedek regulájának 19. fejezetében látjuk, idézzük, ezért mindig meg kell emlékeznünk arról, amit a próféta mond. Az angyalok színe előtt mondok Zsoltárt neked. Vegyük tehát fontolóra, miként kell Isten és az ő angyalai színe előtt viselkedni, és úgy álljunk a zsolozsmázáshoz, hogy szívünk megegyezzék szavunkkal. Idézet vége. En Europe au moins, le rapport à la liturgie est par conséquent largement tributaire d'une approche bien différente de celles qui ont prévalu dans le passé. Les mots latins de lex ou d'ordo désignaient à leur manière ce que l'on recevait dans l'obéissance de la foi. L'adage lex orandi, lex credendi désigne cette précédence de la liturgie sur nos sensibilités. Aujourd'hui, beaucoup choisissent en effet la liturgie qui leur plaît, ce qui fragilise l'appartenance au corps ecclésial et notamment à une communauté concrète, par exemple une paroisse. Dès lors, paradoxalement, puisque l'identité n'est plus tellement soutenue par l'appartenance à un groupe, c'est à la forme rituelle elle-même que l'on demande de soutenir des identités fragilisées et parfois vacillantes. A liturgiához való viszony, legalábbis Európában ezért nagy mértékben függ egy olyan megközelítéstől, amely egészen más, mint ami a múltban volt uralkodó. A latin lex vagy ordo szavak a maguk módján arra utalnak, amit a hit engedelmességében kaptunk. A lex orandi, lex credendi mondás a liturgiának a mi érzékenységünkkel szembeni elsőbségére utal. Ma pedig sokan azt a liturgiát választják, amelyik nekik tetszik. Ez pedig gyengíti az egyházi testhez, és különösen egy konkrét közösséghez, például egy plébániához való tartozás érzését. Paradox módon, mivel az identitást már nem a csoporthoz való tartozás támogatja, magától, a rituális formától várjuk,
a meggyengült és néha ingadozó identitás megtámogatását. Dans un tel contexte, le rôle du magistère est délicat, car toute parole de discernement se trouve parasitée par de multiples interférences. Dans un contexte de crise, le risque est de récuser tout discours et de fuir tout questionnement, ce que l'expression française « à quoi bon » traduit de manière appropriée. Egy ilyen kontextusban a tanítóhivatal szerepe roppant kényes, mert minden a megkülönböztetés szolgálatában kimondott szón a hallgatóság részéről többféle hátsó szándék is élősködhet. Válsághelyzetben fennáll a veszélye annak, hogy elutasítsunk minden diskurzust, elkerüljünk minden kérdésfelvetést. Ezt a francia à quoi bon, minek, mire jó ez kifejezés remekül körülírja. Ceci invite donc à une forme de résistance spirituelle au nom même de l'appel à adopter le chemin de l'Évangile. Dans ce contexte actuel, l'homélie à Lourdes le 6 novembre 2022 de l'archevêque de Reims, qui est le président de la Conférence des évêques de France, prend également beaucoup de force. Dieu n'est pas le Dieu des morts, mais celui des vivants. Il n'est pas un Dieu que l'on puisse tromper par des gestes religieux extérieurs. Il n'est pas le Dieu des hommes de religion qui seraient protégés par un statut spécial. Il est le Dieu des âmes, le Dieu de toute personne qui entre pour de vrai dans le combat contre le mal et les forces de la mort, qui ne se satisfait pas de ses réussites extérieures, qui déteste toutes ses complécités fortes ou faibles avec ce qui abîme les autres et qui tremble toujours de manquer à la vérité de la charité, le Dieu de toute personne qui cherche avec élan à servir la fécondité de la vie que donne le Dieu vivant. Isten, ez egyfajta spirituális ellenállásra szólít bennünket. Az evangélium útjának elfogadására hív fel. Ebben a jelenlegi kontextusban a francia püspöki konferencia elnökének, Rennes érsekének 2022. november 6-án Lourdesban elmondott homiliája is nagy jelentőséggel bír. Idézzük. Isten nem a holtak, hanem az élők istene. Ő nem olyan Isten, akit külső vallási gesztusokkal meg lehet téveszteni. Ő nem olyan vallásos emberek istene, akiket különleges státuszuk védelmez. Ő a lelkek istene, minden olyan ember istene, aki valóban felveszi a harcot a gonosz és a halál erői ellen, aki nem elégszik meg külső sikerekkel, aki gyűlöl minden cinkosságot, legyen az erős vagy erőtlen, azzal, ami másokat rombol, és aki mindig retteg, hogy nem tud megfelelni a szeretet igazságának. Ő minden olyan ember istene, aki lendületesen igyekszik szolgálni az élet, az élő Isten adta termékenységét. De ce point de vue, la crise actuelle n'est pas seulement une désolation, c'est aussi une opportunité pour retrouver en profondeur la joie de l'évangile du salut. Discerner en liturgie ne consiste pas en première ligne à préciser les formes rituelles en fonction de goûts personnels. C'est apprendre à sentir avec l'Église, sentire cum ecclesia, pour reprendre la belle formule de Saint Ignace de Loyola. Ebből a szempontból a jelenlegi válság nem pusztán pusztulást jelent. Lehetőség is arra, hogy újra felfedezzük az üdvösség evangéliumának örömét. A megkülönböztetés a liturgia területén nem abból áll, hogy a rituális formákat személyes ízlésünk szerint határozzuk meg. Azt jelenti, hogy megtanulunk
együtt érezni az egyházzal. Sentire cum ecclesia, hogy Loyolai Szent Ignác gyönyörű formuláját használjam. Chapitre 2. Le pape François dans la continuité du magistère romain. Második lépés, Ferenc pápa a római tanítóhivatal folytonosságában. Il arrive que l'on oppose les papes entre eux. Et dans ce cas, on croit pouvoir choisir celui avec lequel on se sent le plus en affinité. Il est donc important de souligner la continuité du magistère, même si certaines décisions semblent opposées, parce qu'elles se placent dans des époques différentes. Opposer le syllabus de Pie IX à certaines déclarations de Jean-Paul II est une erreur historique. Néha pápákat állítunk szembe egymással, és amikor így teszünk, úgy gondoljuk, hogy ki is választhatjuk azt, akivel a legnagyobb rokonságot érezzük. Ezért fontos hangsúlyozni a tanítóhivatal folytonosságát, még ha egyes döntések egymásnak ellentmondónak tűnnek is, mert más-más időpontban születtek. Történelmi tévedés lenne például 9. Pius szillabuszát szembeállítani II. János Pál bizonyos kijelentéseivel. Ainsi, Desiderio Desiderabi rejoint à sa manière deux grandes affirmations de Paul VI qui ont guidé son œuvre de réforme liturgique. Dans le discours prononcé à la fin de la deuxième session du Concile, Saint Paul VI ne cachait pas le fait que la discussion avait été passionnée et complexe, et il saluait avec lyrisme le vote quasi unanime de Sacrosanctum Concilium, premier texte majeur du Concile. Notre esprit exulte donc avec une joie véritable, car dans la manière dont les choses se sont passées, nous constatons le respect d'une juste échelle de valeurs et des devoirs. Dieu doit occuper la première place. La prière envers lui est notre premier devoir. La liturgie est la première source de communion divine dans laquelle Dieu partage sa propre vie avec nous. Elle est aussi la première école de la vie spirituelle. La liturgie est le premier don que nous devons faire au peuple chrétien uni à nous par la foi et la ferveur de ses prières. A Desiderio Desideravi például a maga módján összhangban van 6. Pál két fontos kijelentésével, amelyek az ő liturgikus reform tevékenységét irányították. Szent 6. Pál a zsinat második ülésének végén mondott beszédében nem rejtette véka alá, hogy a vita szenvedélyes és összetett volt, és lírai szavakkal üdvözölte a Sacrosanctum Concilium a zsinat első nagy szövegének szinte egyhangú megszavazását. Idézzük. Lelkünk ezért igazi örömmel újjong, mert abban, ahogyan a dolgok végbe mentek, észrevesszük az értékek és kötelességek helyes sorrendjének tiszteletben tartását. Istennek kell az első helyen állnia. A hozzászóló ima az első kötelességünk. A liturgia az Istennel való közösség első forrása, amelyben Isten megosztja velünk saját életét. Ez egyben a lelki élet első iskolája is. A liturgia az első ajándék, amelyet a hit és az imák buzgósága által nekünk, a velünk egyesült keresztény népnek kell adnunk. Idézet vége. D'une part, la liturgie est avant tout un lieu de communion, lieu où Dieu partage sa propre vie avec nous. Nous avons fait trop souvent de la communion une chose sacrée qu'il faut recevoir moyennant certaines conditions. On oublie trop souvent que la communion est un don de l'Esprit Saint, offert par toute célébration, y compris la liturgie des heures ou la récitation du Notre Père, dans la mesure où notre prière se glisse alors dans celle du Christ lui-même. Egyrészt
A liturgia mindenek előtt a kommunió helye. Olyan hely, ahol Isten megosztja velünk saját életét. Túl gyakran tettük a szent áldozást olyan szakrális dologgá, amelyet csak bizonyos feltételek mellett fogadhatunk. Túl gyakran felejtjük el, hogy minden ünneplés, beleértve az imaórák liturgiáját, vagy akár az Úr imájának közös elmondását is, a Szentlélek ajándéka. Amennyiben imánk ilyenkor magának, Krisztusnak az imájába teremt átmenetet. À travers le motu proprio traditionis custodes, c'est sur la base d'une consultation des évêques et au nom de sa fonction première de gardien de la communion que le pape François a estimé modifier la discipline instaurée par Benoît XVI à travers le motu proprio Summorum Pontificum de 2007. Comme il l'explique dans une lettre aux évêques, la nécessité d'intervenir s'est imposée à ses yeux parce que l'intention pastorale de ses prédécesseurs avait été souvent gravement négligée. Une possibilité offerte par Saint Jean-Paul II et avec une magnanimité encore plus grande par Benoît XVI afin de recomposer l'unité du corps ecclésial dans le respect des différentes sensibilités liturgiques, a été utilisé pour augmenter les distances, durcir les différences, construire des oppositions qui blessent l'Église et en entravent la progression en l'exposant au risque de division. Ferenc pápa a Traditionis Custodes motu proprio révén a püspökökkel folytatott konzultáció alapján és a kommunió őrzőjeként betöltött elsődleges funkciója nevében fontolóra vette a 16. Benedek által bevezetett szabályozás módosítását, amelyet annak idején a 2007-ben kiadott Summorum Pontificum motu proprio rögzített. Amint azt a püspököknek írt levelében kifejti, a beavatkozás szükségessége azért merült fel benne, mert elődei lelkipásztori szándékát gyakran súlyosan félváról vették. Idézzük. Szent II. János Pál által felkínált és a 16. Benedek által még nagyobb nagylelkűséggel felkínált lehetőséget, amely az egyház teste egységének újra megteremtését célozta a különböző liturgikus érzékenységek tekintetében, arra használták fel, hogy növeljék a távolságokat, megszilárdítsák a különbözőségeket, ellentétes táborokat építsenek, és melyek mélyen megsebzik az egyházat és fékezik előre haladását, kitéve az egyházat a megosztottság veszélyének. D'autre part, Paul VI soulignait que la liturgie est aussi la première école de la vie spirituelle. La question de la relation entre liturgie et vie spirituelle figurait dès 1841 dans la préface de l'année liturgique, cette œuvre de Don Béranger qui visait à redonner à la liturgie sa place de source de vie chrétienne. Cette idée a été reprise par Pie X dans le motu proprio sur la musique liturgique de 1903 et elle sera orchestrée par Don Lambert Baudouin, grand inspirateur du mouvement liturgique. En présentant la liturgie comme sommet et source de la vie de l'Église, la Constitution conciliaire sur la liturgie est un écho de cette grande redécouverte. Citation, c'est donc de la liturgie et principalement de l'Eucharistie comme d'une source que la grâce découle en nous et qu'on obtient avec le maximum d'efficacité cette sanctification des hommes et cette glorification de Dieu dans le recherche comme la fin. Patrick mondta perdu un peu. Elolvasom a diafordítást. Másrészt 6. Pál hangsúlyozta, hogy a liturgia a lelki élet első iskolája,
A liturgia és a lelki élet kapcsolatának kérdése már az 1841-es Dom Guérangernek a liturgikus év 1841-ben kiadott művének előszavában is felmerült. Ott Dom Guéranger a liturgiáról, mint a keresztény élet forrásáról beszél, és ennek helyreállítását tűzte ki célul. Ezt a gondolatot vette át 10. Pius a liturgikus zenéről szóló 1903-as motu proprióban, majd Dom Lambert Baudouin, a liturgikus mozgalom nagy inspirálója, finom hangolta. A liturgiáról szóló zsinati konstitúció, amely a liturgiát az egyház életének csúcspontjaként és forrásaként mutatja be, ennek a nagy újrafelfedezésnek a vízhangja. Idézzük a 10. pontot. Tehát a liturgiából, elsősorban az eukarisztiából, mint forrásból fakad számunkra a kegyelem, és általa valósul meg Krisztusban a leghatásosabb módon az emberek megszentelése és Isten dicsőítése, melyre, mint célra az egyház minden más tevékenysége irányul. Il y a également une grande continuité entre Desiderio Desideravi et la lettre de Jean-Paul II à l'occasion du 25e anniversaire de la Constitution conciliaire, Vicesimus Quintus Annus. On retrouve la même préoccupation de la formation biblique et liturgique de tout le peuple de Dieu que Jean-Paul II présentait déjà comme la tâche la plus urgente. A Desiderio Desideravi, valamint II. János Pálnak a zsinati konstitúció 25. évfordulója alkalmából írt levelek között is nagy a folytonosság és a rokonság. A Szent Pápánál ugyanezt az aggodalmat találjuk Isten egész népének biblikus és liturgikus képzésében. Ő ezt a legsürgetőbb feladatként mutatja be ebben a levelében. Desiderio Desideravi comporte de multiples échos de cette magistrale relecture de Sacrosanctum Concilium par laquelle Saint Jean-Paul II soulignait les fruits positifs de la réforme issue de Vatican II et s'engageait à poursuivre dans cette ligne. Mais la continuité de l'enseignement des deux pontifes sur la relation entre liturgie et vie spirituelle apparaît particulièrement dans une formule de Jean-Paul II. Rien de tout ce que nous faisons, nous, dans la liturgie, ne peut apparaître comme plus important que ce que fait le Christ, invisiblement mais réellement par son esprit. La foi vive conduisant à l'amour, l'adoration, la louange du Père et le silence de contemplation seront toujours les premiers objectifs que devra atteindre une pastorale liturgique et sacramentelle. A Desiderio Desideravi sok vízhangot tartalmaz a Sacrosanctum Concilium, eme mesteri újraolvasásának sok vízhangját tartalmazza, ahol II. János Pál kiemelte a zsinati reform pozitív gyümölcseit, és elkötelezte magát a vonal folytatása mellett. De a két pápa tanításának folytonossága, a liturgia és a lelki élet kapcsolatáról különösen jól látható II. János Pál egyik megfogalmazásában, idézzük. Semmi, amit a liturgiában teszünk, nem tekinthető fontosabbnak annál, amit Krisztus tesz. Láthatatlanul, de valóságosan szent lelke által. Az élő hit, amely szeretetre vezet, az imádás, az Atya dicsőítése és a szemlélődő csend mindig a liturgikus és szentségi lelkipásztorkodás elsődleges elérendő céljai lesznek. Chapitre 3 et dernière étape, un combat contre le venin de la mondanité spirituelle. A harmadik, utolsó lépésünk harc a spirituális világiasság mérge ellen. Pour le pape François, le critère de vérité en matière de liturgie est l'expression dans les célébrations de la joie de l'Évangile. C'est pour cela qu'il développe une critique sans concession
de ce qu'il appelle le venin de la mondanité spirituelle. Il présente même la liturgie comme un antidote contre le venin de la mondanité spirituelle. J'ai mis en garde à plusieurs reprises contre une tentation dangereuse pour la vie de l'Église, la mondanité spirituelle. J'en ai longuement parlé dans l'exhortation Evangelii Gaudium, en identifiant le gnosticisme et le néopélagianisme comme les deux modes reliés entre eux qui alimentent cette mondanité spirituelle. Ferenc pápa számára a liturgiában az igazság kritériuma az evangélium örömének kifejeződése az ünneplésben. Ezért alakít ki megalkuvás nem tűrő kritikát azzal szemben, amit ő a spirituális világiasság mérgének nevez. A liturgiát még úgy is bemutatja, mint a spirituális világiasság mérgének ellenszerét. Idézzük. Többször felhívtam már a figyelmet az egyház életére veszélyes kísértésre, amelyet spirituális világiasságként neveztem el. Az Evangelii Gaudium apostoli buzdításban hosszan beszéltem erről, kiemelve a gnoszticizmust és a neopelagianizmust, mint két egymáshoz kapcsolódó változatot, amelyek ezt táplálják. À ses yeux, la question est particulièrement grave, puisque ces formes déformées de christianisme peuvent avoir des conséquences désastreuses pour la vie de l'Église. Véleménye szerint a kérdés különösen súlyos, mivel a kereszténysége torz formái katasztrofális következményekkel járhatnak az egyház életére nézve. En évoquant le gnosticisme, qui réduit la foi chrétienne à un subjectivisme enfermant l'individu dans sa propre raison ou ses propres sentiments, le pape touche l'une des marques de notre temps. Dans la modernité, en effet, l'émergence du sujet était encore comme rééquilibrée par l'adhésion préalable à un nous qui lui servait de référence. Ce qui caractérise notre époque dite de postmodernité, c'est le fait que le moi est très souvent la référence unique de l'agir et de la pensée. Or, parce qu'il s'agit d'une action commune qui demande une obéissance, il ne peut y avoir de vie liturgique tant que ne s'opère pas un passage du moi au nous, passage qui exige de se décentrer de soi, de se laisser altérer par la liturgie. A pápa a gnoszticizmusra utalva, amely a keresztény hitet szubjektivizmusra redukálja, amely az egyén saját értelmébe vagy saját érzelmeibe zárja, korunk egyik jellegzetességére tapint rá. A modernitásban a szubjektum megjelenését még mindig a referenciaként szolgáló mihez való előzetes csatlakozás egyensúlyozta ki. Az úgynevezett posztmodern korszakunkat azonban az jellemzi, hogy az én nagyon gyakran a cselekvés és a gondolkodás egyetlen hivatkozási pontja. De mivel a liturgia közös cselekvés, amely engedelmességet követel, nem létezhet liturgikus élet, ha csak nem történik elmozdulás az én felől a mi felé, és ez az elmozdulás megköveteli, hogy kitegyük önmagunkat a középpontból, és megengedjük, hogy a liturgia megváltoztasson bennünket. Ainsi, j'ai attiré récemment l'attention de séminaristes sur la diversité de leur manière de recevoir la communion. Si dans une paroisse, cette diversité se comprend, car elle doit être ouverte à tous, la vie communautaire, et ceci vaut bien sûr pour les religieux, invite à ce que gestes et attitudes soient réglés non par un souci d'uniformité, mais par l'attention et même le respect
au corps communautaire. La liturgie, en effet, n'est pas la somme d'actes de dévotion privés, mais la prière d'un corps. Elle exige de la part de chacun, comme le soulignait déjà Romano Guardini, un sacrifice du moi. Ce sacrifice est au service de la communion. Plus encore, dans un monde où les tendances gnostiques pullulent, ce sacrifice du moi offre un chemin ecclésial de régulation du grand marché des spiritualités. Nemrégiben szeminaristák figyelmét hívtam fel arra, hogy milyen sokféleképpen veszik magukhoz az oltári szentséget. Ha egy plébánián ez a sokféleség érthető is, mert egy plébániának mindenkire nyitottnak kell lennie, a közösségi élet, és ez természetesen a szerzetesekre is igaz, arra hív, hogy a gesztusokat és a magatartást már ne az uniformitásra való törekvés, de mégis a közösségi testre való odafigyelés szabályozza. A liturgia valóban nem magánáhítatok összessége, hanem egy testület imája. Ahogyan Romano Guardini már hangsúlyozta, ez minden egyes résztvevő személy részéről önfeláldozást igényel. Ez az áldozat a közösség szolgálatában áll. Ráadásul egy olyan világban, ahol bővelkednek a gnosztikus tendenciák. Ez az önfeláldozás egyházi mintát kínál a spiritualitások nagy piacának szabályozására. Le texte du pape comporte également une critique sans concession du néopélagianisme, une notion qui pour lui désigne une tendance qui annule la valeur de la grâce pour ne compter que sur ses propres forces. Il souligne que cet élitisme narcissique et autoritaire trahit la joie de l'Évangile. Au lieu d'évangéliser, on analyse et on classe les autres, et au lieu de faciliter l'accès à la grâce, on consomme de l'énergie à contrôler. C'est bien la recherche du témoignage évangélique et non celle d'une perfection rituelle qui doit guider notre rapport à la liturgie. De quel Dieu témoignons-nous à travers nos célébrations? A pápai levél a neopelagianizmus megalkuvást nem ismerő kritikáját tartalmazza. Ezzel a szóval egy olyan irányzatot jelöl, amely a kegyelem értékét semmibe veszi, és csak a saját erőre támaszkodik. Rámutat, hogy ez a narcisztikus és tekintélyelvű elitizmus elárulja az evangélium örömhírét. Idézzük, evangelizálás helyett másokat elemeznek és osztályoznak, és ahelyett, hogy megkönnyítenék a kegyelemhez való hozzáférést, minden energiájukat az ellenőrzésre fordítják. Idézet vége. A liturgiához való viszonyunkat az evangéliumi tanúságtétel keresése, és nem a rituális tökéletesség keresése kell, hogy vezérelje. Milyen Istenről teszünk tanúságot liturgikus ünnepeinken? Dans un monde qui valorise unilatéralement la réussite et la performance, au risque de rejeter sur le bord de la route tous ceux qui ne peuvent plus suivre, et notamment les malades et les personnes âgées. En liturgie, la tentation de vouloir maîtriser non seulement la mise en œuvre des rites, mais encore et surtout l'image qu'on veut se donner à travers eux est très grande. En se focalisant sur les effets qu'on veut produire, on ramène la liturgie à une performance de l'homme, alors qu'elle est avant tout un don de Dieu à recevoir, un don qui est communion avec Dieu. Détournée de sa fin, la liturgie se trouve alors réduite à un miroir désespérant de ce que nous sommes. Egy olyan világban, amely egyoldalúan csak a sikert és a teljesítményt értékeli,
azt kockáztatva, hogy az út szélére szorítja mindazokat, különösen a betegeket és az időseket, akik már nem tudnak lépést tartani. Nagyon nagy a kísértés, hogy ne csak a ritusok végrehajtását akarjuk ellenőrzésünk alatt tartani, hanem még azt a képet is, amelyet a ritusokon keresztül magunkról akarunk adni. Azáltal, hogy az általunk elért hatásokra akarunk összpontosítani, a liturgiát emberi teljesítményre redukáljuk, holott az mindenek előtt Istentől kapott ajándék, amelyet fogadni kell. Ajándék, amely közösséget jelent Istennel. A céljától eltérítve a liturgia elkeserítő tükörképe lesz annak, amik vagyunk. Conclusion. Befejezésül. Desiderio desiderabili est donc plus qu'un simple propos sur la formation. Car dans la ligne d'un pontificat qui vise une réforme en profondeur de l'Église, ce qui apparaît spécialement dans le synode actuellement en préparation, c'est en réalité un appel à la conversion qui retentit. Et cette conversion de toute l'Église est placée sous le signe d'un retour à la simplicité et surtout à la fraternité évangélique dont François d'Assise est le modèle. A Desiderio Desideravi tehát több, mint egyszerű nyilatkozat a liturgikus nevelésről. Tekintetbe véve Ferenc pápa irányultságát, amely az ő célja az egyház mélyreható reformja, ami különösen tetten érhető a jelenlegi színódusi folyamatban, ebben a levélben valójában megtérésre való felhívás hangzik fel. Az egész egyháznak ez a megtérése az egyszerűséghez, és legfőképp az evangéliumi testvériséghez Szent Ferenc szellemében zajlik. Ez egy visszatérés. De ce point de vue, Desiderio Desideravi est à mettre en relation avec Gaudete et Exultate, l'exhortation apostolique de 2018 portant sur l'appel à la sainteté dans le monde actuel. C'est dans ce document que le pape montrait ce qu'est la conversion à l'Évangile, sans laquelle le témoignage chrétien disparaît. Contre ceux qui tombent dans l'adoration de la volonté humaine et de ses propres capacités, il critique diverses attitudes en opposition à l'esprit de l'Évangile. L'obsession pour la loi, la fascination de pouvoir montrer des conquêtes sociales et politiques, l'ostentation dans le soin de la liturgie, de la doctrine et du prestige de l'Église, la vaine gloire liée à la gestion d'affaires pratiques, l'enthousiasme pour les dynamiques d'autonomie et de réalisation autoréférentielle. Ebből a szempontból a Desiderio Desideravit a Gaudete et Exultate 2018-as apostoli buzdítással összefüggésben kell vizsgálni, amelynek tárgya a szentségre való meghívás a mai világban. Ebben a dokumentumban a pápa megmutatta, hogy mi az evangéliumhoz való megtérés, enélkül a keresztény tanúságtétel ugyanis szertefoszlik. Azokkal vitatkozva, akik az emberi akarat és saját képességeik imádatába esnek, különböző, az evangélium szellemével ellentétes magatartásokat bírál, idézzük. Sokféle magatartás formában válik ez láthatóvá. A megszállott törvénytiszteletben, a társadalmi és politikai eredmények bűvöletében, az egyház liturgiájának, tanításának és tekintélyének tüntető mutogatásában, a gyakorlati vállalkozásokkal való hiú hencegésben, önmagára irányuló és öntetszelgő mozgalmak iránti vonzódásban. Idézet vége. Pour surmonter ces impasses, il propose de se laisser porter par l'esprit sur le chemin de l'amour, de brûler du désir de communiquer la beauté et la joie de l'Évangile
et de chercher ceux qui sont perdus parmi ces immenses multitudes assoiffées du Christ. En définitive, il rappelle, et c'est le sens même du titre Desiderio Desideravi, que la liturgie est avant tout la réponse de l'homme au désir d'un Dieu qui vient à l'homme, l'accueil d'un don infini. Zsákutcák leküzdésére azt javasolja, hogy idézzük, hagyjuk, hogy a lélek vezessen bennünket a szeretet útján. Égjünk a vágytól, hogy közvetítsük az evangélium szépségét és örömét, és keressük a távol lévőket abban a mérhetetlen sokaságban, amely Krisztusra szomjazik. Idézet vége. Röviden, arra emlékeztet bennünket, és ez az értelme a Desiderio Desideravi címnek is, hogy a liturgia mindenekelőtt az ember válasza az elé siető Isten vágyára, a végtelen ajándék elfogadása. Pour ma part, je ne vois pas d'autre chemin possible pour sortir de débats liturgiques mal posés dans lesquels nous restons enfermés. La proposition de lecture de Desiderio Desideravi que je viens de faire est bien sûr marquée par des années de réflexion personnelle sur le thème liturgie et vie spirituelle. Car dans le sillage du mouvement liturgique, il est vital de penser la liturgie comme école de vie spirituelle et plus encore comme règle de la quête de Dieu, puisque comme école de conversion, elle invite continuellement à quitter les faux dieux qui nous habitent. A magam részéről nem látok más kiutat a rossz alapokról kiinduló liturgikus vitákból, amelyek zsákutcáiba továbbra is bele vagyunk zárva. A Desiderio Desideravi fentebb javasolt olvasata természetesen a liturgia és a lelki élet témájáról való többéves elmélkedésem gyümölcse. A liturgikus mozgalom nyomán létfontosságú, hogy a liturgiát a lelki élet iskolájának, és még inkább Isten keresése szabályaként tekintsük, hiszen a megtérés iskolájaként folyamatosan arra hív, hogy hagyjuk magunk mögött a bennünk élő hamis isteneket. Dans la liturgie des heures spécialement, les psaumes sont l'expression d'une humanité en quête de salut. L'Eucharistie et l'office divin proclament ensemble, sans cesse, que la victoire est définitivement acquise par la Pâque du Christ. C'est la célébration du mystère pascal qui illumine les ténèbres de ce monde et celle de nos vies. Dès lors, avec le pape François, on peut souligner qu'elle replace l'Église dans la relation fondatrice entre le salut et la vie chrétienne. La liturgie n'a rien à voir avec un moralisme ascétique. C'est le don de la Pâque du Seigneur qui, accueilli avec docilité, rend notre vie nouvelle. On entre dans le cénacle que par la force d'attraction de son désir de manger la Pâque avec nous. Desiderio Desideravio Pascam ducare vobiscum antequam patia. A zsoltárok, különösen amikor az imaórák liturgiájában imádkozzuk őket, az üdvösséget kereső emberiség hangjai. Az eukarisztia és a zsolozsma folyamatosan hirdetik, hogy a győzelmet Krisztus húsvétja nyerte el véglegesen. A húsvéti misztérium ünneplése világítja meg e világ sötétségét és életünk sötétségét. Ezért Ferenc pápával együtt hangsúlyozhatjuk, hogy az egyházat az üdvösség és a keresztény élet közötti alapvető kapcsolatba helyezi. Idézzük. A liturgiának semmi köze az aszketikus moralizmushoz. A liturgia az Úr húsvéti misztériumának ajándéka,
amelyet, ha engedelmesen elfogadunk, újjáteremti életünket. A cenákulumba nem léphetünk be, csak ha megérezzük az ő kívánságát, hogy velünk együtt fogyassza el a húsvéti vacsorát. Vágyva vágytam arra, hogy elfogyasszam veletek ezt a húsvétot, mielőtt szenvedek. Merci de votre attention. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet. Nagyon szépen köszönjük Patrick Prétot atya értékes előadását. Cher frère Patrick, merci beaucoup de votre exposé très intéressant. J'en suis sûre que chacun de nous a entendu de vous beaucoup de nouveautés, beaucoup de pensées très importantes, une vraie synthèse concernant notre sujet. Et maintenant, des questions, on vous attend. Most feltehetnek néhány összeszedett kérdést, mert egy picit elszaladt az időnk. Köszönöm szépen, remélem lehet hallani. Nagyon szépen köszönjük a hallgatóság nevében a rendkívül gondolatébresztő előadást, és egyúttal a szervezőknek a szervezést. Azt hiszem tényként lehet kijelenteni, hogy mind Magyarországon, mind pedig Franciaországban, illetve francia területen rendkívül, nem rendkívül, népszerű, maradjunk egyben, a zsinat előtti latin nyelvű, latin ritusú szentmise, különösen a fiatalok körében. Az a tapasztalatom, hogy ezek a fiatalok egyébként erős hitű, gazdag lelkiségű, katolikus fiatalok. Mi lehet ennek a jelenségnek professzor úr szerint az oka, és ez a fontos új dokumentum hozhat-e ebben változást, elmozdíthatja a zsinat utáni fősodratú liturgia felé a fiatalokat, ha igen, akkor milyen eszközzel, remélem nem parancsuralmi eszközzel, hanem valahogy máshogy. Köszönöm. Cher Patrick, merci bien de votre exposé très intéressant qui a suscité beaucoup de réflexions en moi. Et, je voudrais vous poser une question par rapport à la popularité du rite préconciliaire d'avant la réforme liturgique. Et ce qui me frappe particulièrement, c'est que le rite de Saint Pie V, la messe de Saint Pie V est particulièrement populaire parmi les jeunes de notre temps, soit en Hongrie, mais je pense aussi en France. Quelles peuvent être les raisons de cette popularité? Est-ce que vous pensez que ce document présent du pape François peut aider à ces jeunes à se rapprocher à la liturgie réformée, tout en espérant que cela ne se produira pas par des ordres militaires, mais par une attraction d'amour? Donc, quel est votre avis? Merci beaucoup pour votre question. Köszönöm a kérdést. Désolé de ne pas parler hongrois, ce qui faciliterait les choses. Sajnálom, hogy nem beszélek magyarul, ez megkönnyíteni a dolgom. Mais ce qui m'intéresse, c'est que cette question, dans les mêmes termes, m'est constamment posée en France, y compris par des évêques. Azért is különlegesen érdekes ez számomra, mert az ön kérdését az Franciaországban is folyton föltesszük, nem ritkán épp a püspökök. Il est
très difficile de répondre à cette question, tant la diversité des regards de ces jeunes générations sur la liturgie est massive. Tehát nagyon nehéz erre a kérdésre válaszolni, mert hogy a fiatal generációnak a liturgiára vetett pillantása, a liturgiáról alkotott véleménye az masszívan sokféle. Il est donc très difficile de généraliser. Éppen ezért nehéz általánosításokba bocsátkozni. Mais je voudrais faire 3 remarques. De 3 megjegyzést szeretnék tenni. Pour ces jeunes générations, la liturgie issue de la réforme de Vatican II est devenue vieille. Pour eux, ils ont toujours connu ça, elle est vieille. À la différence de ma génération, je suis né en 1956, cela veut dire que j'ai connu la liturgie avant la réforme de Vatican II. Tehát először is azt kell megjegyeznünk, hogy a mai fiatalok számára a zsinat után megújított liturgia az egy régi dolog. Ők mindig is ezt ismerték, ebbe születtek bele, velem ellentétben például, aki 1956-ban születtem, és még ismertem a régi liturgiát. Donc le paradoxe, c'est que la liturgie selon les livres antérieurs à la réforme paraît neuve et nouvelle. És ez az egyik paradoxon, hogy a reform előtti könyvekben található liturgia, a régi liturgia, az a fiatalok szemében újnak tűnik. Le deuxième aspect, c'est que la liturgie selon les formes antérieures à Vatican II semble à beaucoup de jeunes beaucoup plus sérieuse, beaucoup plus réglée, beaucoup plus, je ne sais pas encore trop quel adjectif il faudrait prendre, que la liturgie révisée par les livres, dans des livres actuels. És a régi liturgia a fiatalok szemében sokkal szabályozottabbnak, sokkal plus réglé, qu'est-ce que tu as dit encore? Sokkal komolyabbnak, köszönöm, sokkal komolyabbnak, sokkal szabályozottabbnak tűnik, és még keresnéhetnék egy-két jelzőt arra, hogy milyenebbnek találják a régi liturgiát. C'est pour cette raison, en m'appuyant sur le pape François, mais disons, c'est un accent en tous les cas personnel, que j'insiste sur le risque de penser nos vies, pas seulement la liturgie, mais nos vies aujourd'hui comme une performance à accomplir. És most a személyes véleményemet mondom, amely Ferenc pápára támaszkodik ugyan, mégpedig azt, hogy fönnáll annak a veszélye, annak a kísértése, hogy a saját életünkre is, mint egy aféle performance-ra, teljesítményre, előadásra tekintsünk. Avec un humour parfois caustique, j'essaie de dire à mes étudiants, quand j'étais étudiant, c'était les profs qui évaluaient les étudiants. Aujourd'hui, c'est les étudiants qui évaluent les profs, comme on évalue d'ailleurs un médecin ou tout ce que vous voudrez. Hát egy kicsit ilyen kedves, vagy nem tudom, milyen humorral szoktam azt mondani a tanítványaimnak, hogy az én időmben még a professzorok értékelték a hallgatókat, ma már a hallgatók értékelik a professzorokat, de ez nem csak nálunk van így, hanem az orvosoknál is, minden más szakmában. On évalue la liturgie comme on évalue un spectacle en faisant un pouce ou comme ça. Hein? Et c'est un vrai danger. Le frère Roger Schütz, fondateur de la communauté de Thésée, a inscrit dans la règle de Thésée qu'on ne commentait pas la liturgie en sortant, parce qu'on ne juge pas une expérience spirituelle collective. Tehát, hogy a liturgiát is lassan úgy
értékeljük, úgy ítéljük meg, mint bármely más ilyen kulturális eseményt, lájkokat és diszlájkokat osztogatunk rá, és ezzel kapcsolatban írta Rozsé testvér, a tezei ökumenikus közösségnek az alapítója, a Regulában, hogy amikor távozunk a liturgiáról, akkor tilos kommentálni a liturgiát, mert egy közös, spirituális élmény fölött nem ítélkezünk. Le troisième élément que je voudrais souligner dans cette analyse, c'est qu'il me semble que les jeunes générations n'ont pas du tout le même rapport aux langues. J'ai enseigné ça la semaine dernière à mes étudiants. Le rapport au latin que pouvaient avoir les anciennes générations. Ils sont façonnés par l'écoute de musique en anglais surtout, mais pas que, peut-être dans d'autres langues. Et donc, par exemple, la liturgie en latin ne les gêne pas. C'est un autre rapport. Et ça, c'est vraiment une grande question pour aujourd'hui. Je n'ai pas de connaissance de ce qui se passe en Hongrie, mais je vois bien que l'usage de latin en France pour des plus jeunes, ça paraît plus sacré, plus mystérieux. És a harmadik megjegyzésem az igazából a latin nyelv használatára vonatkozik. Teljesen más a mai fiatalok viszonyulása a latinhoz, mint a mi korosztályunknak. Ma egy fiatal úgy nő fel, hogy idegen nyelven általában, ezt én franciaként mondom, általában angol nyelven hallgat zenéket, az, hogy idegen nyelven zenét hallgat, az teljesen természetes számára, és éppen ezért egy másik idegen nyelvhez, a latinhoz való viszonya is más, mint amilyen a miénk volt. Titokzatosabbnak, szentebbnek tűnik számára a latin nyelv. Remélem, válaszoltam a kérdésre. Egy like. Tu as reçu un like. Voilà. Il n'y a plus de temps pour poser d'autres questions, ce qui est dommage, mais c'est aussi, ça donne l'opportunité de t'inviter pour une autre fois pour nous parler de la liturgie. Merci beaucoup à tous.